Sziasztok! Én Netesz vagyok, és ez itt az Assassin's Creed Revelation végigjátszásának legújabb része, Seconds 2 második része, amiben folytatódnak a kalandok Konstantinápoly utcáin. Szóval, hogy úgy hagytuk abba az előző részről, lépjünk be az Assassin's Creed-ba. Az képest, hogy előtte álltunk meg a pálya végén, az képest a mentéspontot kicsit átrakta a játék. De lényegtelen, szóval itt lesz Yusuf, igen. És akkor teljesítsük a feladatunkat, lépjük be a HQ-ba, a főhadiszállásra. Mentor, say hello to your extended family. Salute a voi, assassini. It is an honor to find such fast friends so far from home. You see, brothers? Our mentor is not afraid to weep openly in front of pupils. Do not worry. Ahogy az előző videómat is már jelenleg ugye 100-an nézték meg, és ez nekem nagyon tetszik. Örülök, hogy ilyen sokan nézték meg ezt a videót. Ott is köszönöm szépen mindenkinek is, a feliratkozóimnak is. Terveim szerint majd, hogyha elérem a 100 feliratkozót, akkor kérdezz felelek felhívás mindenképpen lesz. De addig csak is azt az Assassin's Creed. Ezio felszerelésen nincs jó kondícióban a Galata területen. Az a kiegészítőket, felszerelést lehet fejleszteni, hogy valami nagyjából valami ilyesmi szól a kirás kilépés az Assassin főhadiszállásról. Ami itt az utóbbi időben, hát most vasárnap van, azért nem volt videó, mert vagy valami elfoglaltság volt, vagy most nem akartam egyből acézni. Ja, ezek a hirtel jött missziókat jelzítettek, hogy megverhetünk akár valakit, de most jelenleg a Kovácsnál vegyünk felszerelést. Az Azap Lathers Powders-t. Egy, ez a kezdetleges mért, majd olyan összes játékban 4 vért van, 3 a boltban megvette a 4. Majd a Master Assassin arról is igen, ezért a követésről vegyünk először egy új felszerelést. Szóval majd az lesz a 4. Vért a Master Assassin, amit majd úgy lehet megszerezni, hogy az összesen Master Assassin missziót elvégezzük. Praise the heavens! We feared we had lost our mentor. Amúgy megkérdezném tőletek, hogy szerintetek mi legyen a következő részekben, miképpen úgy gondolom, hogy melyik játékokat játszam még végig. Megkérték, hogy játszam még az összes opciót. Ha esetleg még ezen mellett még találtok ki valami jót. Például mondjuk MV3, vagy akármit. Mondjuk. De teljesen mindegy, találjátok ki még valami jót, és még mindig várat magára a HQ elnevezése, hogyha valaki el akarja nevezni. A következő jelenetekben azt látható, hogy megkapjuk a Hookblade-et. A Hookblade? Kövessük ki, szóval az a lényeg, hogy ne maradjunk le, ha jól tudom. Hát kövessük Yusufot. Think of the hook blade as an extension of yourself, Ezio. Tehát igazából ez a rész az első, hát a Seconds 2, aztán jött össze. Szóval igazából elsősorban arról szól, hogy kiokítanak, hogy hogyan használjuk a fegyvereket, a felszerelést. Már kegye még a... Appacska! Nem bezit. Ezio megoldotta. Itt egy jelen esetben én. Hát,
Nem tudom, hogy nyomom a shiftet, hogy kiéri, de ne... Nem igaz, hogy össze. Így Onimus szán azért, különösen mondom, nem fog az érdekelni, tehát hogyha kértem, akkor csinálok én Desmondos külvike, de nem szándékozok. Különösebben nem érdekel Desmond szál. Jó, ha akarjátok, akkor nyugodtan csinálok videókat a Desmond szálról is. Hoppa, az érdekes volt. Hát, ezt nem így kellett volna. Mindegy felmaszkol létre. Ha elégtalanok, hogy ilyen csúrok azok jönnek felénk, de nem foglalkozok velük különösebben, mi csak én csak egyedül most Yusuffal foglalkozom. Hogy elsajátítsuk az irányítását a Hoogblade nevű fantasztikus fegyvernek. Tényleg a harcokban is jól mutat, hogy igazából azért, hogy rengeteg dolgokra használtott egy jó öreg multifunkciós fegyvert. Watch and learn, Ezio. We call this a hook and run. Következő funkció, fut... Sprint at your opponent, and just as you reach him. Sprinteljünk a célpontunkra, használják a Hoogblade-et is. Ez az háromszor kell megcsinálni. Ez az egyik mozdulat. Akkor ne egy ami rossz, az csak hogyha egyszer nyomjuk meg, de ez semmit össze. És most van egy olyan mozdulat, akkor... Az ilyen, ez nem jó. Ezért csak eldobjuk az ellenfelünket. Itt a hosszon kell nyomni a shiftet. Vagy amire programozzátok át, vagy megváltoztatjátok alap ugye a shift. Ez a küldetés is sikeres. Nos, mert iskolám úgy dönt, hát úgy van, hogy hétfőn már nem lesz nekem iskola, úgyhogy hétfőn nagy valószínűség, ami két részt is felveszek, úgyhogy hétfőn már több lesz látható. Többet fog majd felvenni. How about the bigger challenge? A feladat, hogy felmászunk a Golgota torony tetejére, és ez egy percünk van. Ez elsőre nekem, amikor összejöttem, nem jött össze. Na. Igaz, még nem szabad, még nem kell mozognunk. Having fun? That's right. Let the hook blade do the work. Mi van, nem egy olyan nagy ördöngőség ezt? Kicsit az elején még, amikor először kezdtem a játékot, akkor nehéz volt kezelni a Hoogblade-et, most majd játék vége felé. Tehát, hogy most már van egy párról tapasztalatom, vége már könnyű kezelni eme fegyvert. Tehát vele a harcok nagyon látványosak lettek. És a közlekedésben is legalább jó, hogyha már a lovak hiányoznak. Welcome to Constantinia, Ezio, the crossroads of the world. Many generations of men have ruled the city, but they have never subdued her. És én a városunk Konstantinápoly. Egyik már jártunk a Golgotatón tetejére, tehát nem kell itt. It is. Nem kell most már felmenni az itt a papírért, ami ott volt fent. Akkor tehát a feladat az lenne, hogy leugorjunk. De körbenézek, hát amíg van. Egy chest. Mint például ez. Ez ilyen bombás cuccos helyzettel. Most ahhoz kapni a bomba készítéshez használatos alkalmatosságot. Hát szép nagy igazából a város. Az ott kb. Ott az a tengerpartot nem mondjuk. Az a rész nem, de nagyobb ott a fal mentén az ott végig bejárható terület. Na, nézzünk le. Jó van, nem mutatom az időt, ugrás. Az igen. Ez nem fontos volt. Kövi küldetés. I'm impressed, Yusuf. My brothers in Roma would like this.
Just give credit where it is due. Yusuf, çabuk buraya gel. Huh? An attack on two fronts, Galata and the Grand Bazaar. Every day the same bad news. És most közé van az új küldetés, hogy én a híres nemzetes Tower Defense mód, hogy az emberek... Ezután jönni, ez csak egy ilyen bevezető, hogy még itt megint ismét kiukítanak, hogy hogyan kell használnunk a Hookblade-et. Itt meg mutatja Stalker a merénylőket, ezek azok vannak, úgy vannak, hogy rank rontanak és leviszik az életerőnket. When he tires of running, an assassin must take to the air. Watch! Figyelj! Na hát nézzük ezt a... Úgyhogy nagyon menőzik vele. Jó, nem olyan nehéz. Az a lényeg... Vészpész jobb legényben beszoktam, az itt is ugyanazok. Kenek jobb legényben hosszabb, mert sprintelő. Ha nem nyomjanánk a jobb egér gombot, akkor csak ilyen nagyon lassan közlekednénk. Úgyhogy célszerű inkább nyomni. Ott egy őr, és nekünk meg kell majd ölni. Az egy elég érdekes jelenet lesz. Elég ilyen átverős jelenet. De nekem tetszik. Szóval látható, megöli Hiszu a templomos, és imitálja, hogy megölt a halálhörgést. Ezt a szívek szophatásnak. És a feladat, hogy ugoljunk rá és ígyünk meg, elég az a szinkolás valami. Természetesen már egyszerűen simán megy, mert már hát... Az a ciketőm is kitanulta ember művészetet. Do you see that tower? See. The Galata Dane. Evet. I can't be in two places at once, but with you here, I don't have to be. Haydi Rastgele. Menjünk a Galata, az a szín területhez. Szóval az a lényeg, hogy megtámadnak a templomosok, és nekünk meg kell védeni az ismert Tower Defense módon, amit már igazából rengeteg rosszat lehetett róla hallani. És azt mondom, hogy tudtam volna nélküle is, én még mai napig ezt látom, hogy nem olyan azért, nem borzalmas a rossz, de de legalább azért egy kis bónusz, tehát inkább örüljünk, hogy van. Ha meg elbukjuk, utána meg megöljük a templomos kapitányt, bár mondjuk ennél a missziónál nem lehet ezt megcsinálni, itt meg kell nyernünk az ostromat, úgyhogy. Itt muszáj nyernünk. Home to defense, és ezt muszáj nekünk elfogadni. Ez másodjár sikerült nekem először kijön. Első végigjátszásra kíváncsi, hogy most sikerülni fog-e. Egyébként kb. Majdnem minden Tower Defense mód így néz ki, szóval van egy ilyen nagyobb utca, és akkor nekünk azért, hogy ezt az utcát bevédjük, és akkor itt vannak ilyen funkciók, amit el tudunk érni. Jelenleg semmi, ezt a Q-val tudjuk előidézni. VASD, oké, húzzuk még az időt. Ide kell helyeznünk egy ilyen. Hát ilyen fő, a jobb asszaszinokat, és ők itt ilyen számszerélyes asszaszinokat ide el tudom pakolgatni. Persze egy adott morálnak kell lenni, ami ott fent látható, szóval hogyha ez 10 morál kell, hogy egyet letünk pakolni, és csak 80, úgyhogy esélytelen. Ez sajnos az benne van, és most akkor töltjük a pisztolyunkkal a templomosokat, szóval nézzel ebből az egész is néhány kisebb hasznot is szerezhetünk belőle, úgyhogy pénzszerzésként sem. Pénzszerzésnek is egész jó az a mód. De persze rengeteg pénzszerzési forma van a játékban, úgyhogy... Jó, nincsen? Építsünk barikádot. Itt van ilyen szimpatikus hely, lerakjuk. Én is rakok egyet. És ide is.
Igen, már nem tudok hajni túl sokan, szóval hogy bevédjük. Azt lehet idővel fejleszteni, és kapunk majd egyre jobbak a lájkot lesz, amikor Noborikel lesz, akkor olyan görög tűzágyúval lesz felszerelve ez a hely, szóval pontosan egyre jobbat kapunk, minél többen védjük töltünket. Szóval úgy van, hogy megint, mint a tipikus játékos íze, hogy először kapjuk a... az először lesz nehéz, a játékos utána viszonylag könnyebb. Mint egy átlagos multit néznénk, hát először szinte semmi jó képes, és akkor egyszer majd megérjük, hogy megkapjuk a jókat. De persze még az ellenfelek sem olyan nagyon erősek. Úgyhogy annyira erős lennék, beküldünk egy bombát. Jó. Most azt mondja, hogy küldjünk oda tőle még ilyen assassin leaderöket. Mi több tetőre fel tudjanak állni assassinjaink. De meg csak egy kellett. Ezek szerint. És küldjünk mesterlövészeket. Rifle-neket, puskásokat, avagy pontosabb legyek muskításokat, és akkor védjük a területet. Na és akkor itt a területünk épség, és itt meg a hullámok száma, hogy akkor milyen csapat fog jönni. Hát én igazából az a, most mit lehet, hogy komolyan alá jönnek, nekünk le kell lőni, mindjárt összekül a barikád, hát ezt kapunk 10-es morált, úgyhogy teszek egy két ilyen. Muskítást a tetőre, valahogy most nem jönne be a szó. Szóval amúgy múltkor sem volt például, akkor prédikátorokat nem tudtam kimondani, nem volt ötletem, hogy mik lehetnek. Aztán kiokítottak, hogy a prédikátor inkább hívjam őket úgy, hogy célszerűbb. És most jönnek az újabb sereg. És kijön, hogy nyomja a T betűt. És akkor ez fog történni. Ugye... ágyú, becsapódik. Ezt majd akkor kell, hogy ilyen ostromgépek jönnek, az ott célszerű, hogy őket nehéz megsevezni. Nézzük, küldjünk még egy barikádot oda, fejlesszük fel ezt is, kérdőkában az összeset fejlesszük fel, hát amit lehet. Hát célszerű felújítani, mert itt felépíteni, így sokkal később hatvonok át a barikádon minden lepődött. Nagyobb a valószínűsége, hogy kivédjük a területet. Mi Tower Defense Mode, úgy tudom, hogy csak akkor értünk, hogy a templomos státuszunk nagyon magas. Úgyhogy ez csak akkor él ez a funkció, tehát hogyha nem fognunk területet el, vagy nem... hogy a boltokat nem nyitunk újra, tehát üzleteket nem nyitunk ki, akkor nem fog növekedni ez a státuszunk. Maximum, hogyha egy-két embert megölünk, aki fontosabb templomos, úgyhogy el lehet kerülni, hogyha valaki nem szeretné ezt a boltot hát használni, vagy ezt a játékmód részén venni, és egy foltörő kos fog érkezni, amit jelez is eme térkép. Szóval nekünk az a feladatunk, hogy ezt pusztítsuk el. Úgyhogy a mi teltünk természetesen ne pusztuljon el. Szóval bomba. Ágyú. De miért annyira hátul könyörgöm? Oda megy a bomba, amikor én ide kérem a tökömet. Utálom ezt, akkor nem tudok. De most már elég is sérült. Ahogy ez hamar széttegye az akadályokat, viszont szétesett, úgyhogy megmaradt bőséges akadályom, 4 darab. És ezt az asszaszinok megnyerték, és akkor a következő animáció játszódott le. Kapunk jelenleg pénzt is kapunk, mindent, statisztikát. Hú, hát az annyi tutik vagyunk.
És ha vannak légi asszaszinok is, tehát akik a házszetőről arra azt a pillanatot várják, hogy leugorjanak, és szépen fejbeszúrják a templomos őrséget. Na, nézzük a következő jelenet. Send word if the Templars regroup. I will be with Yusuf at the Grand Bazaar then. Take a ferry across the Halic. Ha már asszaszinok, rengetegen olvasom, hogy vannak magyar asszaszinok. Speciál én nálam nem találkoztam még velük. Viszont Matez barátomnál találkoztam már velük. Egy magyar honfitárs asszaszinnal. Erzsébet volt a neve. Bözsi asszaszin. De rengetegen írtak, hogy van valami, azt hiszem, hogy Tolvaj János vagy Ferenc, szóval vannak magyar asszaszinok a játékban. Sokan azt élvezik, hogy kirúgják az összes török asszaszint, felbérelik az összes magyart is, egy magyar klánt hoznak létre. Tehát ne felejtsétek el, hogy most áttérek megint a videókra, hogyha valaki nagyon várja, hétfőn nagy valószínűséggel több részt is fel fogok venni, és nyugodtan várjátok, szerintem ez meg fog történni, bár mondjuk nagy valószínűséggel megyek vásárolni, úgyhogy bár ez nem fog egész nap tartani. Hogy még hát igazából karácsonyi vendégokat veszek, szóval magamnak is veszek egy-két dolgot. Na és ezzel fog lehet a délőttöm elmenni, hát. De viszont két részt nem simán fel tudok menni, úgyhogy egy 2x20 perces, mert azért most kezdem megérteni, hogy a egyesek miért csak ilyen 20 perces részeket töltenek fel, meg régen ment sátok hosszabbat is, tehát most gondolkodok azon például, hogyha én megcsináltam a 35 perces videómat, amit egy órán keresztül mentett le a játék, akkor amikor annó Lucky csinált azt az egy órás Let's Play Minecraft rész, akkor nekem mennyi volt, hogy 6 óra lementés, vagy 5. Szóval az a baj egy óra, hogy hosszú lementés idő. Most az a lényeg, hogy el kell foglalnunk nekünk egy területet, az Imperialon. Szóval túloldalon is el kell foglalnunk egy területet, ami jelenleg ugye templomos, de most már majd asszaszin lesz. Ezio! Come meet my new friend! Ezio, gyere új barátom! Oké. Okay. Jövök és le. Tökön pedig a kombók... Egy, AC2-en nem mentek. A baladagokban már jobban mentek. De most is bebuktam. De mégsem. Zsabról szukáztam. You fight like a man late for his own. Igen, a kezdés után erős befejezés. By about 25 years. I was too late to save the bazaar then, unfortunately. But now that my army has doubled in size, we'll take it back together. This way. When the Templars take control of a district, they flaunt their presence, hanging banners, extorting the merchants. It's a constant battle to keep them at bay. And they rub our noses in every victory. They are quite bold. Why does the Sultan tolerate this? Sultan Bayezid is far away, Ezio. Warring with his son Selim, many Fersa, northwest of the city. He has been away for years. Yusuf elmondja a helyzetet, hogy Selim hercegének a nézőszóval az, hogy igazán itt a szultánnak a környékez. Igazából úgy veszik tőletileg a túloldal a miénk, és most ilyen részt, tehát ott igazából szinte csak asszaszinok vannak, vagy csak is egy asszaszin terület van, tehát úgy veszük, ez már ellenséges régió. De szerencsére a túloldal magalat a toronnyal karöltve, az nem a ellenség területe. I am not confident a smoke bomb will help us here. Smoke bomb? Na, a következőjelenetben, illetve a lejjelenetben, jelenetben az látható, hogy Yusuf azért rövök jegyzőt, mert ugye az hiszik, hogy füstbombát használ Yusuf, de kiderül ez nem igazán igaz, itt egy elterelő bombát alkalmazott. Hát végülis nem is tudom, tehát ugye nekünk eddig csak füstbombánk volt. Speciál még én ezt nem használtam különösebben.
Nem láttam sose értelmét, egy-kétszer használtam talán az OC2-ben és a Brotherhoodban együttvéve, úgyhogy nekem okosak voltak annyira fontosak a bombák, most se azok annyira, de egy-kétszer azért néha csinálgattam, úgy kíváncsiságból. Úgy tervezem, hogy úgy lesz majd, hogy majd ha megkapom a Vlatte Impellárt, tehát ezt a bónusz missziót, akkor azt játszom még, mert ha kapok egy a legerősebb kardot megkapom, úgyhogy szélszerű már azt végigjátszani a játék elején. Tapasztalatból tudom, úgyhogy majd lesz egy ilyen mellékszál a végigjátszásos részemnek, ami nem tartozik annyira a játékhoz ez a küldetés. Végülis az annak az a pályá igazából egy ilyen bónuszpálya volt azon, ahogy megvették a gyűjtőverziót, és itt egy cseresznye bomba, szóval a lényeg, hogy elvel kijeljük, hogy oda kell, elengedjük az elt, eldobjuk oda, a templomosok meg oda gyalogolnak, mert nézni, hogy mi történt ott, és mi még mehetünk tovább. És így, semmi olyan jelenet nem történik, hogy minket megtámadnak, és nyugodtan el tudunk menekülni. Észrevétlenül ellopódzunk. Na, még hát kell kicsit állítanom majd itt, majd szamszeriad, majd berakom játékba, de Yusuf most nem érdekelsz, hogy mászol, mert a kincs az mindennél fontosabb. A 417 lira az őt értékes. Nem tudom, hogy akkor mennyi lett az árfolyam a florin és a lira között. This is another of our many dens, taken by Templars, as you can see. Somewhere among this rabble is a Templar captain. Kill him, then climb the tower and light their signal fire. Lenne a kapitányt. Mássza meg a templomot is gyújtson meg a... Tehát én a lévő kis... You create a distraction. I will send them home. Konócot, vagy jó, így tudjam, milyen ott a tetején. Imperiár. Észak. Benne támadás. Valami ilyesmi. Hát ez egyébként ebben a misszióban, hogy a halk... ...on. Szóval hangtalanul próbáljuk meg megölni az összes ellenfelet. Hogy ne vegyenek észre, hogy valami ilyesmi, azt hiszem a kikötés. A 100%-hoz. Szóval menjünk Yusufhoz. Ezio, over here. Whenever the Templars commandeer one part, they leave the captain in charge. Make a kapitány. Search the area carefully, and you might see him flapping about like a peacock. Ott van az a gyökér. Hopp, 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 fenébe. Nem, felmászok, mert riadót fújnátok. Nem. Okosan kell megcsinálni ezt a jelenetet. Hopp, hát ne. Nem. Ha. Ez egy kapura jöhet nekem. Az oda átmegy. Valaki úgy lenne a legjobb, jó. De. Ha. Ne figyelj. Ezt meg kell csinálnom úgy, hogy nagyon okosan, taktikusan. Ne. Jól elvesztettem, tudja, hogy itt vagyok, még hogy a kezem itt van. Nem, ne csak örüljünk. Ez az. Belopakodunk. És ugrás a templomos kapitányra. Én az a jó egyébként, hogy... De ez mi, és ne csináljak konfliktust. Könyörgöm, akkor olyan öljél meg a kapitányt, hogy ne csináljak konfliktust. Könyörgöm. Abis az lett volna, nem, hogy mert úgyis észrevettek volna, hogyha meghal a kapitány.
Lehet, hogy meg lehet oldani valójon. Ennél 928, ó, van itt minden, szóval méreg, lőszer, borz, olaj. De még ezeknek nem szóltak itt, hogy nem kéne engem bántani, mert megöltük a kapitányt. És akkor hát azt fog lenni, hogy a kővel megkezdek dobálni. Amit még hatásosabb is néha, mint a puska, mert általán le is szoktuk dobni. Fenébe. Hát itt utána, amikor kővel kezdek dobálni, mert tudom megalázott, hogy nem az oké, hogy puskával lelőnek, az úgy valahogy ki is néz, de most ledomnak egy kővel, az... az azért már poénosabb, tehát inkább megalázó, mint hogy valami, tehát... akkor inkább a lőnek belénk egy puskával, mert az úgy harcias, minden nem kővel ledobálnak, az a megalázó, szerintem. Na és akkor ezzel jelezünk a társadalmának, hogy ez egy asszaszín terület. És... hát ez most véget ért a Seconds 2. Szerintem, hogyha ilyen képen nyitott be, akkor nagy valószínűsége vége. És akkor én is búcsúzok. Én a Tess voltam. A Gamers Brotherhood-tól. Látogassatok fel a blogra. Sziasztok!